Amikor Novomilosevo helységhez, vagyis a hajdani Beodra és Karlova településekhez közelítünk, tekintetünk legelőször a helység 4 tornyával találkozik, melyek a táj domináns pontjainak számítanak. Gyönyörű építmények még a 19. században a helybéliek, az alapítók és a jótevők áldozatos munkájával épültek fel. A 3 szemlél templom sorsa gyakran össze is fonódott, és a gonosz időkben mindhárom építmény ugyanabban a balsorsban osztozott. Mégis a hívők kitartottak az évtizedek során saját imaházaikban imádkoztak, még akkor is, amikor ez tiltva volt. Reménykedtek, új és jobb időkre vártak. A római katolikus egyház helybéli plébániája Beodrán 1796-ban létesült. Az első vályokból épült templom a mai plébániai lakhelyén épült fel. A Historia Domus híradása nyomán az épületet Karácsonyi Bogdán emeltette. Karácsonyi László és Lajos Bogdán utódai, beodrai nemesek emeltették a római katolikus templomot Beodrán 1838 és 1841 között, melyet Mária Magdolnának szenteltek. A hagyomány úgy tartja, a templomnak azért van 2 tornya, mert a 2 testvér építette. A templom monumentális építmény, amely klasszicista stílusban épült. Vajdasági keretekben is azon ritka katolikus templomok közé tartozik, amely 2 toronnyal rendelkezik. Teljesen megőrzött 19. század középi kinézettel. Érdekes mód az uradalom többi építményéhez hasonlóan itt is az építéshez szükséges téglát a 20 kilométerre fekvő Nagy-Kikindáról szállították ide. A téglát robotmunka révén közös erővel a helybéli szerbek, magyarok és németek szállították a helyszínre, számtalan ökrös fogattal. A masszív faanyagot az erdélyi rengetegből a Tiszán szállították tovább, majd a téli hónapokban ökrös fogatokkal vontatták át Beodrára. Az ide szállított fatörzsekből a helységben azután gerendákat, deszkákat és léceket készítettek. A templom egyhajós építmény, félköríves apszissal és 2 harangtoronnyal a nyugati homlokzat részeiként. Az egyház kelet-nyugati tájolású, s valamikor szinte része lehetett a hajdani lebontott karácsonyi kastélynak. A templom konstruktív szerkezetét masszív oldalfalak és félköríves boltívek alkotják, melyek fölé dongaboldozatok emelkednek. Az apszis külső oldalán található a bejárat abba a kriptába, amely a karácsonyi család sírboltjaként szolgál. A kripta fémkapuján az 1841-es év szerepel. A kripta falaiban lévő fülkékben 20 családtag sírja található. Egyes sírtáblákon vörös és fehér márványban kidolgozott címerek szerepelnek, melyeknek egyes példányai a szobrászat remekeinek számítanak. A templom belterülete világos, a mesterein beépített és beüvegezett ablakoknak köszönhetően. A beltér gazdagon, s ugyanakkor mértékletesen és ízletesen van dekorálva, ami kiváló mesteri kézről val. A dekoratív elemekhez korintoszi oszlopvők, valamint boltíveken és az oltári kalotán lévő rozetták tartoznak. A belterületet a szentek számos szobrai, oltári képek, dekoratív gyóntatók és a szószék, valamint kristálycsillárok egészítik ki, melyek teljesen összhangban állnak az épület fehér falaival. A kórusban orgona található, amely 1,5 évszázadnyi használat után is hibátlanul működik. A fő oltár, a szószékek, s ugyanakkor a bejárattól jobbra lévő oltár is a bécsi Reisinger mesternél lett megrendelve, míg a bejárattól balra lévő oltár vélhetőleg egy másik mester készítette.
A harmadik asztalosnak, Fogarasi Jánosnak a sorsa viszont teljesen összenőtt a temploméval. Beodrai letelepedése után Fogarasi az egyháznak, valamint 2 helybéli kastélynak szükséges eszközök, kellékek elkészítésén dolgozott. A gyóntatók, a padok, a sekrestjebeli eszközök és ruházatok őrzésére szükséges szekrények mesteri kezétől erednek. Ahogy szaporodtak a rendelések, úgy hosszabbította Beodrai tartózkodását is. Beodra végül is állandó lakhelyévé vált, itt alapított családot, a család Fogaras megyei eredetére, utódjait már csak egyedül a családnév emlékeztette. A grófi család tagjai a miséket a többi hívőktől elkülönítve a sekrestje fölött berendezett, külön páholyból kísérték. Ezek bőrfotelekkel és fényűző berendezett padokkal rendelkeztek, melyek pódiumként 3 lépcsőfok magasságra voltak magasítva. A páholyból áttekinthető volt a templom teljes szépsége, követhető volt a mise, s ugyanakkor az ott lévők távol maradtak a lenti hívők kíváncsi tekinteteitől. A főoltáron egy vászonra festett kép látható a sír előtt imádkozó Mária Magdolna ábrázolásával. Mária Magdolna a képen fiatal, magas alkatú, hosszú, szőke, göndörhajú nőként szerepel, aki egy alacsony sírhalom előtt térdel, melyen egy koponya és egy magas, liliomcsokorral ékesített kereszt látható. A festmény realisztikus manírban készült. Szerzője Mayer Gligoretti 1842-ben készítette. A bal oltáron Szűz Mária szerepel, Jakob Vorskag munkája 1856-ból. A szűzanyát és Krisztust ábrázoló goblánhímzés 1892-ben Karácsonyi Irma készítette és adományozta az egyháznak. Érdekes, hogy a helybéli templom megépítése és ezen épült felszerelése a Karácsonyi család neméhez fűződik. Egyedül a harangok adományozása fűződik egy másik személyhez, nevezetes Lovász Terézia helybéli gazdag özvegyasszony nevéhez. A harangokhoz egy érdekes mese kapcsolódik. Egészen 1917. október 29-ig a harangok rendszeresen megcsendültek a toronyból. Azon a napon azonban az összes helybéli harangot rekviálták, és hívők nagy iszonyatára ezeket egyszerűen a templom előtti platóra dobták le. Az összegyűjtött darabokból azután valahol messze új ágyúkat öntöttek ki. Csak 1932. áprilisában sikerült a beodrai katolikus plébániának 3 új harangot vásárolnia. Önkéntes adományokat pénzben és gabonában a katolikus hívők mellett ezúttal néhány görög-keleti vallású egyén is adományozott. Cvéta Kovácsev, Mísa és Dáncsika Gruin, Gyúra és Kreszoja Doroszlovac. Az egyház akkori tanácsa úgy döntött, hogy az említett 3 család halottjait a továbbiakban a templom ingyenes harangszóval fogja hirdetni és kikísérni utolsó útjukra. A helyben szolgáló plébánosok közül a beodrai katolikus plébánián Bottyányi János maradt legtovább a hivatalban. Itteni szolgálata alatt, amely 1828-tól 1878-ig tartott, megépült az új templom, és úgy vélekednek, ez volt a helybéli plébánia 2 évszázados történetének egyik legjelentősebb időszaka. Meghitt barátsága Aksentije Joanovicsal, a helybéli ortodox egyház papjával, történetesen dr. George Joanovicsal, a belgrádi orvostudományi kar alapítójának, a nagyapjával évtizedekig eltartott. Bottyányi minden nap a katolikus egyház melletti, sarkon lévő vendéglőben ebédelt. Megözvegyülve itt ebédelt nap után a megöregedett Joanovics is. Egy alkalommal a vendéglőben időzött György Pecics, festő, Konstantin Daniel egyik tanítványa is, és így a 2 jó barát alakja a vászonra is felkerült. Az olajfestmény hátuljára a kép elkészítésének dátumaként
1878. február 24-e került fel. A templom mellett a plébániai lak áll, amely a templommal egy időben épült, mégpedig egy határőri ház stílusában. Az első egyházi épület a mai Novomilosevo területén a beodrai görög-keleti egyház volt. A temesvári püspökség 1758. évi vizitációja során a következő feljegyzés maradt. Szent Stefán fődiakónus temploma téglából épült, bemeszelve 8 üvegablaka van, téglából a padlózata, a boltozata deszkából, 2 ajtaja van, s rajtuk német zárakkal, sindrával fedezve. Az udvar pedig karokkal bekerített, s egy harangja van. A helybéli templom idővel túl szűknek bizonyult az összes hívő befogadására, s ezért a helybéliek egy újabb, nagyobb egyház megépítését fontolgatták. A falu földesurai, a karácsonyiak, a templom, valamint a mellette lévő temető telkére is ki akarták bővíteni birtokukat, és ezért azt javasolták, hogy az új templom az új falusi téren épüljön fel. Az áttelepítésről szóló tárgyalások évekig elhúzódtak, de a grófok fenyegetéseikkel és nagy pénzadományaikkal a végén mégis győzedelmeskedtek. A régi templom helyén a karácsonyiak fürdésre szolgáló fél olimpiai medencét létesítettek. A mai templom 1872-ben épült fel, egyhajós építményként, méreteivel szerényebb kivitelezésben a környező templomokéhoz viszonyítva, Beodra régi központjába beillesztve. A helybéli hívők adakozásaiból és a karácsonyiak jelentős támogatásával épült fel. A szomszédos karlovai esetből okulva, ahol a hatalmasra sikeredett templom megépítése évekig elhúzódott, a beodraiak kisebb objektumot építettek fel, amely a falusiak anyagi lehetőségeivel állt összhangban. A templom átköltöztetése során a temetőt is áthelyezték, a helyben maradt síremlékek pedig járadékként szolgáltak a portán. A templom oszlopokon álló korinthoszi oszlopfőkkel és az ajtók, ablakok körüli profitált díszekkel rendelkeztek. A külső, mértékletes dekoráció, amely a templomot ékesítette, a 70-es években végzett felújítások során teljesen eltűnt, s ekkor változtatták meg a templomtorony süvegének formáját is. A templomot 1904-ben látták el fali képekkel, mégpedig a gazdagabb hívők adakozásaiból, kiknek nevei a képek alatt szereplő emblémákban kerültek feltüntetésre. Azokban az években a templomot terrazóval is ellátták, melyet saját hozományaikból Genna Kovácsev és Marica Rauski fizetett ki. A fali képek silány minősége miatt az egyházat a múlt század 80-as éveiben új fali képekkel látták el. Ezúttal is a gazdag hívők adakoztak azzal, hogy neveiket a képek alatti emblémákba íratták be. A templom belterét kiválóan dekoratív és pompás barokk ikonosztáz ékesíti, melyet a régi templomból mentettek át. A kartusán fennmaradt feljegyzés szerint a kép 1778-ban készült, az új templomépületben történő áttelepítésre pedig 1874-ben került sor. Az új templomot az új dekoratív elemek hozzáadásával kissé meg is nagyobbították. Az ikonosztázon szereplő ikonok Teodor Popovics nagybecskereki festőműve, aki a neves Popovics művészi családból származott. Éppen a szóban forgó festménnyel kerülhetett Popovics az élvonalba, vagyis azon festők művészek sorába, akik jelentős szerepet játszottak a 18. századi vajdasági szerb festészet fejlődésében.
Az ikonosztász 3 mezőre tagolódik. Az első mezőben az úgynevezett oltári ikonok helyezkednek el. Alattuk a szokolban, a legalsó ikonokban a medalionok szimbólumokkal. Az oltári ikonokat korinthoszi oszlopfők kisebb részekre tagolják. A második mezőben az apostolok és a próféták álló figurái szerepelnek 2 sorban. A középen szűzanya megkoronázása szerepel. Az álló figurákkal ellátott ikonok gyengéd, mértékletes manírban készültek. A harmadik mezőben a feszület szerepel a szűzanya és keresztelő Szent János ikonjaival. Oldalagosan pedig a keresztre feszítés jelenetei szerepelnek külön medalionokban. Aszimmetrikusak, tekervényesek, cicomásan kidíszített vonalak keretezik be az ikonokat. Az oltári és a szűzanya koronázását ábrázoló ikonok kivételével, melyek profitált keretekkel rendelkeznek. Hasonlóan gazdag fafaragványokkal látták el a püspöki és a szűzanyai trónt is, melynek ikonjai azonos stílusban készültek, mint az ikonosztázon lévők. A 20. század elején az egyházi közösség 2 vallási oktatási objektumot építtetett, melyek közül az egyik közvetlenül a templom mellett állott és egyházi teremként általában az ülések különböző összejövetelek és ünnepségek megtartására szolgált. A II. Világháború után az említett épületeket elkobozták az egyháztól, és ezért az egyházi közösség a 21. század elején új egyházi termet emeltetett fel a templom portáján. A későbbi időkben letelepült és kezdetben anyagilag jóval szegényebb karlovaiak első templomukat a falu korábbi központjában emelték fel. Leírásával a korábbi esethez hasonlóan úgy szintén a temesvári püspökség 1758. évi vizitációjában találkoztunk. Mihály arkangyal temploma, amely földből épült, melyen 2 ablak és 2 közönséges ajtó található. Nem rendelkezik mennyezettel, náddal van lefedve, az udvar pedig bekerítetlen. A nagykikindai kiváltságos körzet 1776. évi megalapításával Karlova is különböző kiváltságokhoz jutott. A falu gyorsabb ütemben fejlődött, a lakosság pedig gyarapodott. A lakosok száma idővel annyira megnőtt, hogy már felülmúlta a korábbi templom kereteit, és a 19. század 20-as éveiben új teret létesítettek, az új templommal előlátott hellyel is. A lakosság jövőbeni szükségleteinek vízióját szem előtt tartva az itteni egyházi tanács egy igazán grandiózus építészeti vállalkozásba kezdett. Annak a hatalmas templomnak az építésébe kezdtek, amely ma is magasan a falu felett emelkedik, s amely a pancsovai, verseci, árkódi templomok mellett Bánság legnagyobb egyházi épületei közét sorolható. A falakban és a mennyezetekben több 100 000 tégla épült be, s az, hogy mekkora vállalkozásról van szó, mi sem bizonyítja jobban, mint az a tény, hogy a 20 kilométerre lévő Nagykikindáról szállították az építkezésre szükséges össztéglát. A hagyomány szerint a beodrai templomot a gazdák, a karlovait viszont a nép építtette. A szükséges pénzt nagyon nehezen tudták begyűjteni, s akkoriban azt mesélték, hogy az egyházi tanács tagjainak még a zsebjeit is bevarratták, hogy még véletlenül sem kallódjon el egy pénzecske sem a zsebjeikben. A pénz szándékos eltulajdonításáról pedig még gondolni sem volt szabad, mert az ilyen személyre átok esett volna. Több éves nehéz munka után a karlovaiak kifogytak a pénztartalékaikból, s ekkor egy ismert falubeliükhez, Teodor Pavlovicshoz, a Matica Srpska akkori titkárához fordultak. Ő pedig 1836-ban az ügy kapcsán Száva Tekelia gazdag kereskedőhöz fordult levéllel. Ezúttal egy szívélyes kérelemmel fordulnék önhöz, ha nem leszek esetleg unalmas.
Karlova polgárai saját születésemnek helyén templomot építenek, s már fel is épült, és az idén tavasszal kéne befejezniük, de nagy ínségben vannak, nem rendelkeznek készpénzzel, s ezért hitelt kérnének őszig, csak hogy a munka addig sem álljon le. Abban reménykednek, hogy ilyen nemű segélyt mindennek előtt önnél kaphatnának. Azt, hogy ezúttal Száva Tekelia milyen választ adott Teodor Pavlovicsnak, s így közvetett módon a falubelieknek is, nem tudjuk pontosan. Mégis a karlovaiak 1842-ben befejezték a templomokat. A helybéliek között még ma is él annak emlékezete, hogy a templomépítés idejében számos helybéli család földje és vagyona évekig jelzálog alatt volt, ami csakis a felvett hitelek következtében történhetett. A lakosság ilyen nemű odaadása a karlovai kiváltságos lakosság nagy hitéről és szabadság szeretetéről tanúskodik. A karlovai templom monumentális egyhajós építmény, amely mindkét oldalról beljebb áll az utca vonalától. A fülkéknél a fal vastagsága eléri a 3 métert. Az épületet nyeregtető fedi, amelyet hótfarkú cserép borít. A nyugati homlokzat a neoklasszicizmus stílusában készült, csekély pillaszterekkel, melyek fölött a tetőkoszorú és a timpanoni háromszöges mező látható a mindenlátó szemmel. A magas horogtornyot rézbádok fedi, s gótikus stílusú ablakokkal látták el. A nyugati fallal szemben az oldalfalak félköríves fülkékkel rendelkeznek, melyekben az ablakok helyezkednek el. A templom megépítése után az ikonosztáz elkészítéséhez fogtak. Az érdekelt festők között Gyura Jakšić is megjelent, akinek az apja különben karlovai volt. Mintapéldányként a Krisztus a halottakból éleszti fel Jairosz leányát című ikont tette közzé, de az egyházi tanács mégis az akkor ismert Nikola Aleksić festőre voksolt. Aleksić 1855-ben készítette el az ikonosztázt, mely az éneklőszékeket, a trónokat, valamint a szoleász fölötti mennyezetet. Az ikonosztázon mindjárt szembeötlő az igazán finoman kidolgozott Gábriel arkangyal bemutató ikon. Erről azt állítják, hogy az 1896. évi milléniumi budapesti kiállításon is bemutatták. Az ikonosztáz 36 ikonra taglódik, melyek 3 mezőre oszthatóak. Az első mezőben az oltári ikonok Gábriel arkangyallal és keresztelő Szent János ábrázolásával, alattuk pedig a legalsó ikonban a medalionok sorakoznak, az Ó és az Új Szövetségből származó jelenetekkel. Középen a szűzanya koronázása szerepel. A harmadik mezőben 12 ikon található, melyeken a próféták Krisztus keresztre feszítése és Szent János, valamint a boldogasszony ikonjai szerepelnek. A figurák mindenütt békések, és egyetlen kompozíció sem tartalmaz sok élénkséget és dinamikát. Az ikonosztáz faragványai nagyon is gazdagok. Dekorációs elemekként sűrű, tömör, volutákban csavarodó tölgyfalevél, nagy aranyozott vázák, valamint korinthoszi oszlopfőkkel ellátott fehér oszlopok szerepelnek. Teljesen azonos faragványok szerepelnek a trónokon is. Az ikonosztáz oldalról a kórusi részben tovább folytatódik a fából készült alap, amelyen 3-3 ikon foglal helyet. Nikola Aleksić jellegzetes faragói és festészeti stílusával. A szoleász feletti mennyezetet a rajzon szereplő figurákból, a kompozíció felépítéséből, valamint a felhők ábrázolásából ítélve úgy szintén Nikola Aleksić festhette. A többi mennyezeten és falon szereplő munkákat József Goigner festő és dekoratér végezte 1872-ben, kinek mesteri tehetségéről mindennek előtt a falakat ékesítő képek mesterein kidolgozott keretei vallanak, melyeknél szinte elővarázsolta a 3-dimenziós kép látszatát. Érdekes megemlíteni, hogy a nagybecskereki katedrális mellett már csak egyedül a karlovai templom őrzi Goigner munkáit.
A templomban külön kuriózusként 4 gyapjúból szőtt zászlót őriznek, melyeket még ma is használnak az istentiszteleteknél. A templom portáján temették el Teodor Pavlovicsot, a szerb nép egyik legnevezetesebb személyiségét a 19. század első feléből, aki a Matica Srpska első titkára, reformátora és felújítója, a Letopis szerkesztője, az első képtárnak, az első múzeumi gyűjteménynek és a szerb zsurnalizmusnak az alapítója volt. A Matica Srpska 1888-ban emeltetett neki szobrot. A karlovai templom nevezetességei közé tartozik a paraszti kórus is, azaz énekkara, amely 1889-ben történő alapításától egészen a mai napig folyamatosan részt vesz a helyi istentiszteleteken. Az itteni énekkar különleges formájú éneklést ápol, amely az emigrációból származó orosz papok hatása alatt alakult ki. Az énekkar számos generációi nem ismerve a nótákat, hallásuk szerint énekeltek, megőrizve ilyen módon saját vallási értékeiket az idő vasfogától és azoktól a megpróbáltatásoktól, melyeket az idő hoz.